Üdvözlök mindenkit! Én GameKing Dojo Best of vagyok, térjünk is a lényegre minél gyorsabban. Bizonyára sokatok számára feltűnt, aki nézte a tegnapi GameKing EU egy Ultimate Hardcore Minecraft sorozatának a második részét. Sokatoknak feltűnhetett, hogy hatalmas balhékról beszél GameKing, és hogy fél meg ilyesmik. Nos, a mai videónak a témája ez lesz, hogy mi volt az a balhé, kik okozták, és mi okozta a balhét, és hogy mi miatt tiltották le. A két okos meg a faszom tudja. Na, akkor vágjunk is a közepébe. GameKing szombati napon, április 20-án elindított egy live-ot, egy Ultimate Hardcore, már harmadik évad, második rész néven. Egy szokásos live-nak indult, a szokásos emberek nézték, nyomatták a chatet, meg minden, élvezték. Mindezek után egyszer csak hamarabb elindultak a problémák, mivel egyszer csak megjelent egy KDS iSavok nevű profil, ahogy más néven a két okos, de hát ezen a profilon voltak. És a lényeg az az, hogy akkor ők elkezdték a szokásos domájukat, hogy VWL, Sigma, Papacita, Helna, tudjátok a szokásos. Majd később megjelent Pahert Balázs is ugyanúgy, és Pahert Balázs is folytatta velük a beszélgetést, beszélgettek a cipőkről, Air Force, meg ilyesmi, VL, szokásos. Majd mindezek után megjelent Green Crewmate, vele összebalhézott a két okos és a Pahert Balázs, mert hát maradjunk annyiba, hogy Green Crewmate nem nagy fanja ezek szerint a csatornán. És hát szépen gyorsan lezavarták a problémákat, Green Crewmate el is ment a live-ról, ne okozzon semmi problémát. Na és a problémák itt kezdődtek, mivel is a két okos tagjai, KDS Highszavok nevű profil, elkezdett tárgyasítani a nőket, szigmaságra ítélve. Vagy forma. Milyen szigmaság? Tehát, hogy szigma, a nők dolgozzanak, stb. Ilyesmiket írtak. És hát ez nem valami előnyös volt a YouTube számára, gondolom ennek se örültek. Majd később, ezt Paher Balázsral nyomatták, majd egyszer csak megjelent Siló Steve, Siló István. Ő hát nem másért jött, ezt nem titkolta, mint e-cigit árusítani, mint köztudott Siló Istvánnak van egy, Steve Papcának van egy e-cigis brandje, ilyesmi. És akkor hát viccből írogatta, hogy hol vannak a táskák, utalva a filmükre, a két okos filmre, aztán hát árusította a cigit, majd hát mivel konkrétan senki nem érdeklődött a cigi után, így hát egy kicsit bekeményített, és elkezdte a következőket írni, hogy családi kiszerelés, meg hogyha vesztek e-cigit, kaptok mellé Laura lábképeket, meg Laura ciképet, meg Norman dickpicket, hasonló. Ilyeneket írogatott az úr, és hát ez se GameKingnek, se a YouTube-nak nem tetszett, GameKing elkezdte letörölni a kommenteket, mivel moderátor nem volt jelen a streamen, én is csak később lettem a szemtanúja mindennek. Na és mindezek után megjelent más is, megjelent a Mobilefoxnak a féltulajdonosa, a Roli, a Mobilefox Roli, hogy a következő GameKing Live-on ezresekben fog kiosztani 40 milliárd forintot, nyilván hihetjük, hogy ez igaz. Majd Siló Steve visszajött, mondta a szokásosokat, hogy vegyetek cigit, stb. És Steve mondott olyat is, hogy Gary is árulja a cigit, és akkor hát hirtelen megjelent Raven Crooks Bandi, aki idézem, a következő sorokat mondta. Gary ne zigíz, és ilyeneket írt. Majd később, pár perccel később, PSG Ogli is beugrott. Ő csak beköszönt, aztán soha többet nem láttuk. És hogy miért nem láttuk őket többé? Hát ez a következő miatt történt, mivel ugye Siló Steve-nek a csúnya írásai miatt később ez a YouTube-nak ugye nem tetszett, mint mondtam azt előbb is. Hát letiltották a profilt, és Siló Steve eltávozott a YouTube-ról, ugyanúgy a többiek is.
Hogy a többiek miért, azt nem tudjuk, de a két okost azt meg tudjuk érteni, mert ők írták azt, hogy idézem, István írja, hogy kell egységi kaptok Laura lábképet, meg ilyenek, és akkor hát a két okos írta, hogy intézzével 2 pakkot kérünk, és akkor mondta jó, V. A botrány az így nagyjából ennyiben, és ki is fulladt. Hihetnénk mi azt, de Shiloh Steve később visszatért, a többiek nem. Shiloh Steve megjelent a live alatti komment szekcióban, az előző live alatti komment szekcióban, és még a Stickman Fight-os komment szekció alatt is megjelent, miszerint letiltotta a YouTube. Aztán később még vissza is tért a live-ban is, ott ugyanúgy folytatta, amit folytatott, aztán véget ért a live. És így a botrány az jelenleg most ennyiben ki is fulladt. Hogy mi fog történni mindez után, azt még nem tudjuk, nem láthatjuk előre. Reméljük Shiloh Steve lassan le fog állni az e-cigi árusításával, mert ez így nagyon nem egészséges. És én csak azt üzenem nektek, srácok, hogy legyen nektek jó. Sziasztok!